Szeretettel köszöntök ezen a napon minden tanítót, tanárt, óvónénit és mindazokat, akiknek az az élethivatásuk, hogy gyermekeket, fiatalokat nevelnek és növelnek. Akik ezt a pályát választották, azok közül már biztosan sokan megérezték, hogy nem könnyű ennek igazán megfelelni. De nem igen van más hivatás, amelyben annyi gyönyörűséges jutalmat várhatnak fáradozásukért, mint itt. Tanítványok és volt tanítványok egyre több hálás szeretetét. Azt kívánom, hogy a jövőben ebből még többet kapjanak, és ezért fogadják el jó tanácsaimat. Napjaink legnagyobb és egyre aggasztóbb gondja az, hogy sokan a felkészült fiatalokból tudásukat közeli és távolabbi gazdagabb országokban kamatoztatják, mert nem elég erősek az őket itthon tartó, lekötelező, kedves kapcsolatuk a szülőfölddel és annak népével. Mert nem ismerték meg eléggé hazájukat, ezért nem szerethették meg azt felejthetetlen élményekkel. Javaslom ezért, hogy minden tanító, tanár és nevelő, bármilyen szakot is tanítson, foglalja bele abba szűkebb szülőhazája és népe történetét saját élményeivel, amit kiegészíthet néhány, számára is sokat adni tudó helyismereti, néprajzi, szépirodalmi vagy történeti irodalmi forrás felkutatásával. Meglátják, mennyire megéri ez a kis kirándulás a múltba. Amit megismernek, azt nem is tudják meg nem szeretni. A másik. Segítsenek nekem, küzdjünk mindnyájan együtt azért, hogy a legkisebb településnek is legyen saját iskolája. Mert az, aki már kisiskolás korában naponta utazni vagy idegenben lakni kényszerül, annak sem szülőföldjével, sem lakótársaival nem alakulhatnak ki elkötelező és megtartó baráti kapcsolatai. Végül kis és nagyobb iskolák tantestületei, nevelői mind azon legyenek, hogy a fiatalok minél több teremtő, alkotó kis közösségben tapasztalják meg és élvezzék a versengés nélküli együttlét és művészi alkotás örömét játékban, éneklésben, táncban, kézi és tankerti munkában. Ha mindez sikerül, minden tanító és nevelő még több, szívet melegítő hálás köszönetet kaphat a jövőben. András Falvi Bertalan.